Megpróbálom tehát most kitágítani a szűkebb csatlakozókat. Nem csináltam még soha ilyet. A szakértők egybehangzóan azt állítják, hogy ennek a módja az az, hogy az ember forró vízbe áztatja őket egy kis időre, hogy megpuhuljon a műanyag, illetve kemény gumi anyagok. Mivel a csatlakozók egy része APA gyártmányú, ezért a sárkányom tervezője ezt apateának nevezi, úgyhogy amikor a gyerekeim nem látják, főzök egy kis apateát, és meglátom, hogy működik a dolog. Anyagtól függően, hogy miből készültek a csatlakozók, egy részük az lehet, hogy olyan, hogy ha az ember ki is tágítja melegen, akkor kihűlve összeugrik, és elvileg a legcélszerűbb lenne ezt a végleges helyén elvégezni ezt a tágítást. Én ezt egyelőre nem akarom megcsinálni, mert a szárnycsatlakozók csak akkor tudnak a végleges helyükre fölkerülni, amikor azok a rudak azok már félig át vannak dugva a sárkánynak a szárnyalagútján, és ezt egyelőre nem akarom megcsinálni, hanem csak majd akkor, hogyha előrébb jutok, tehát vágási maradékokra fogom őket rádugni, illetve a tágításhoz a tanácsoknak megfelelően majd ilyen kúpos kialakítású rúd darabokat is fel fogok használni, amiknek a keskenyebb végét dugom be először, és fokozatosan tudom akkor a szélesebb végük felé húzni, hogy táguljon a lyuk a csatlakozó belsejében. Lássuk, tehát bajuk szerintem nem lesz attól sem, hogyha tovább áznak egy kicsit a feltétlenül szükségesnél, úgyhogy leforrázzuk az apateát. Ide készítettem még egy pár papírtörlőt, meg egy rongyot, hogyha a darabok megfogása kézzel kényelmetlen lenne, akkor a rongyal jobban lehessen. Eleve egy fontos különbség az már látszik a csatlakozói anyaga között, és ez pedig az, hogy a hákú gyártmányú szárnyvégi nokkok, azok lebegnek a vízen, bár éppen csak hogy, az összes többi darab az pedig elsüllyed. Az apadarabok azok elsüllyednek, meg az FSD gyártmányú darab is elsüllyed. Lássuk most, ezt nem nagyon fog kelleni kitágítani, ez a rézrúd méretére akarom felhozni ezt a gerinc végre kerülő FSD nokkot, és ez még mindig nem nagyon akar belebújni ez a rúd ide, és nem látom, hogy legalábbis ennyi melegedéstől ez észrevehetően változott volna. Egyébként ezt hardtopnak is nevezik a gyártónál, az FSD-nél. Ez lehet, hogy valami más anyag, ami nem akarja az igazságot, és nem szeret így kitágulni, és hogyha ez továbbra is így marad, akkor kénytelen leszek majd újra gondolni a stratégiámat, és vagy a rézrúdnak a végét azt véres verejtékkel vékonyabbra csiszolni, vagy pedig egy másik méretű FSD nokkot beszerezni, vagy pedig egy nem FSD, hanem valamilyen más nokkot használni a gerinc végére majd. Lássuk akkor következő kísérletként a szárnyvégekre kerülő hákú nokkokat. Egy ilyet tehát erre a darabra akarok ráhúzni, amivel a szárnyvége lesz megtoldva. Ez szintén nem úgy néz ki, mint ami nagyon bele akarna menni, meg most már ki sem fog jönni belőle, de én nem érzem úgy, hogy ez tövig benne lenne most. Tehát itt akkor jó lenne még valamit csinálni. Talán nem árt az, hogyha a rudakat is áztatom egy kicsit a forró vízbe, amik ide belekerülnek, és ugyanezeket ragasztani terveztem, de hogyha ennyire stabilan rákerülnek, akkor nekem az is teljesen megfelel, hogyha egyszer rámennek és utána ott maradnak, tehát meglátjuk, hogy ezek akkor mennyire lesznek hajlandóak összecsúszni.
fogom a másik hákó zárósapkát, és lássuk, hogy mennyire hajlandó belemenni. Az a baj, hogy leginkább semennyire. Ez most beljebb ment, és lehet, hogy tövig is benne van, tehát így, hogy együtt ázott egy kicsit még. Teszek még egy próbát ezzel, amit az előbb visszatettem a teába. Ez is csusszant egy kicsit beljebb. Nézzük meg, hogy hosszban most hogy néznek ki. Egyformák, tehát valószínűleg ezek mind a ketten most tövig bent vannak. Hogy ezt mostanra elkészültnek tekintem, majd még valószínűleg, amikor jó alaposan kiszáradtak, akkor ide egy picike pillanatragasztót fogok csöppenteni a csatlakozáshoz, ami ottan esetleg még beszivárog, ha akar, és úgy veszem, hogy ez megfelelően rögzítve van. Hadd nézzem még egyszer ezt az FSD hardtopot. Ez változott-e valamit? Nem, ez nem lágyul, és nem akar belemenni a rézrúd, úgyhogy ezzel majd még ki kell találni valamit. Ezt most egyelőre félreteszem. Lássuk a Tapa Tiny Apa csatlakozókat. Nekik úgy emlékszem a próbáról, hogy a felső terpesztő az gond nélkül beléjük tudott menni, az szépen rácsatlakozik ide, ez szerintem hidegen is ugyanígy fog működni. A szárnymerevítő felőli oldal az viszont nagyon-nagyon keskeny, nem véletlen hívják Tiny Apa csatlakozónak ezeket, tehát ezt határozottan és masszívan ki kell tágítani, hogy a 7,valahány mm-es nyílvesszők azok keresztül tudjanak menni rajta. Ezt még ezzel a kúpos rúddal se nagyon sikerül. Mi történik, hogyha rögtön egy nyílvesszőt próbálok meg bele erőltetni? Az, hogy az egyáltalán bele sem megy. Nem akarom nagyon szétmarni, igen, itt ez belevág a gumianyagba, azt nem szeretném, hogy ez szétmenjen. Egy első körben ezt a 6 mm-es rézrudat ezt bele bírom dugni, és akkor majd ezzel együtt visszateszem egy kicsit a teába. Érdekes módon a másik sokkal könnyebb, ez úgy tűnik, hogy erősen hőmérsékletfüggő, és amikor frissen forrón vettem ki a teából, akkor könnyebben működik, és amit már fogdostam egy ideje, az sokkal nehezebben alakul. Ezeket most visszateszem átforrósodni a rézruddal együtt. A nem tiny, hanem normál apa csatlakozók, azok a terpesztő felől könnyen befogadták a próbánál a kúpos rúdnak a keskenyebbik végét, és a másik oldalon viszont egy kicsit szűkek voltak a nyílvesszőhöz képest, tehát ezt most föltolom egy ilyen nyílvessző darabra, és aztán meglátom, hogy kihűlve is le lehet-e szedni majd még, vagy pedig, hogyha nem, akkor ezt a vágási maradék nyílvessző darabot, ezt kénytelen leszek akkor szétforgácsolni.
Aha, ez egyébként nem nyilvessző darab, hanem a Sky Shark kúpos rúdnak egy darabkája. Az szerintem itt a vastag végén, ahol levágtam belőle, egy kicsit vaskosabb, mint a nyilvessző, úgyhogy akkor mégsem ezt használom. Igen, ez a nyilvesszőre egészen kényelmesen rápasszol, akkor ez nem annyira fog kelleni tágítani. Ezt egyszerűen most itt rajta hagyom így kihűlni. Ez meglehetősen kényelmesen tud itt mozogni. Lássuk, hogy közben a tapákkal hogy állunk. Igen, ezek most itt eléggé jól tudnak mozgolódni a rézrúdon. Nézzük most, hogy mi történik, hogyha egy ilyen kúpos rúdnak a végét próbálom belé szuszakolni. Igen, ez most így sokkal ígéretesebb. Kérdés, hogy leszedni majd erről hogyan fogom, hogy áttegyem a nyílvesszőre egy következő tágítási fokozathoz. A mosogatószert ajánlják síkosítónak, hogyha szüksége lenne rá az embernek. Meglátjuk majd, hogy mi oldja meg a problémát. Na, ez persze itt most szépen ki fog hűlni, ezzel a nagy kúpos rúddarabbal együtt nem tudom beáztatni, és nem biztos, hogy szeretnék mondjuk hajszárítóval ráfújni. Ezt minden esetre most félreteszem, hadd szokják az igazságot a Tiny apák. A középkereszt, annak van egy vastagabb és egy vékonyabb nyílása. A vastagabb nyíláson már eleve különösebb erőlködés nélkül keresztül megy a vastag toldó, ami a középkereszti toldó lesz, és a vékonyabb nyílást kellene kitágítanom annyira, hogy beleférjen az a nyílvessző, ami a gerincet alkotja. Ez itt egyelőre nem tűnik egy könnyű feladatnak, viszont állítólag ez egy olyan anyag, ami nem fog összeugrani, hogyha egyszer kitágult, hanem kihűlés után is megtartja az elért méretet. Mind a két oldalról egy kicsit belemegyek a kúpos rúddal. A toldót azt nem szükséges benne tartani, ez továbbra is működni fog benne. A próba során egyébként elég nehéznek találtam beledugni ezt a vastagabbik toldóelemet, de amikor most az előbb tettem vele egy próbát, miután lecsiszoltam, lekerekítettem egy kicsit a toldónak a végét, akkor utána már semmi nehézségem nem volt vele. Na most lássuk még egyszer. Igen, azért jó, hogyha benne tartom a toldót, hogy lássam, hogy melyik tulajdonképpen az a fele, amelyikbe én ezt a gerincnek megfelelő méretű csövet szeretném beügyeskedni. Ez még mindig nem megy be. Nagy nehezen azért hajlandó lesz. Visszateszem egy kicsit ázni, lehet, hogy egy új teát is kéne főzni, hogy forróbb legyen a víz. Amíg az ott ázik, addig megnézem, hogy ezek még hajlandóak-e megmozdulni. Hát nem nagyon. Hát ezeket most levarázsoltam innen, viszont van egy olyan sonda gyanúm, hogy ezek egyáltalán nem
tágultak eddig, vagy ha igen, akkor valóban teljesen összeugrottak az eredeti méretükre, tehát ezzel majd még lesz egy pár környi szenvedésem, hogy hogyan tágítom ki a TinyApa csatlakozókat a szárnymerevítő méretére. Ennek a középkereszti idomnak, ennek viszont határozottan jót tett még egy termálvízkúra, mert most, hogyha nem is könnyen, de hajlandó ide-oda vándorolni a gerincnek megfelelő méretű nyílvessző hulladék darabon. Megnézem ezt is még egyszer egy ilyen kúpos rúddal is. Igen, ez elég nagy távolságra ráhúzható. És most nézzük meg, hogy visszamenni mennyire lehet bele gerincméretű darabbal. Hát azért nem könnyen. Nekem van egy olyan érzésem, hogy ő is szeretne visszaugrani az eredeti méretére. Úgyhogy akkor őt is visszatesszük a teába. És aztán pedig majd úgy fogom hagyni kihűlni, hogy rajta van azon a rúddarabon. A középkereszttel minden esetre sikerült jól elbánni, az most itt a gerincméretű darabon, azon, ha nem is könnyedén, de továbbra is igazgatható, ezt tehát hagyom rajta kihűlni, és forraltam még egy kis vizet, amiben megpróbálom tovább, ez már annyira kihűlt, hogy kézzel bele lehet szépen nyúlni. Ráhúzom most erre a 7,1, azt hiszem 7,1 mm-es toldóra, tömör toldóra a TinyApákat, és visszateszem egy forróbb vízbe. Ebben a frissen forrósított vízben teszek még egy kísérletet a gerinc végére szánt FSD kupakkal is. Most lássuk, hogy miután ezt levarázsoltam a toldó elemről, utána még egy ilyen nyílvessző maradékba bele tudom-e rakni. Most egy pici darabon bele ment, de nem látom, hogy tágulna. Ez közben, ami rajta volt a forró toldóelemen, ez most hajlandó volt rá passzírozódni a belépő éli merevítőnek megfelelő darabra. Nézzük ezt, amit most frissen veszek ki a teából. Hát most ez is rajta van, csak az a baj, hogy eléggé vágott egy nagyobb darabot a belsejéből, és a fene tudja, hogy ez így mennyire lesz tartós. Lássuk most, hogy mi történik, hogyha ezeket hagyom kihűlni. Amíg hűlnek, addig pedig megnézem, hogy állok további darabokkal, ilyen csatlakozóból. Van néhány olyan tapacsatlakozóm, aminek még kisebb a terpesztő felőli oldala. És van itt összesen még 4 darab, ami szerintem akkora, mint ezek voltak, de most így érzésre inkább kisebbnek tűnik.
de ez valószínűleg ugyanolyan. Úgyhogy beáztatok még egyet, és inkább eldobom azt, ami ott megsérült a fölhúzás közben, és megpróbálok egy másikat tágítani. Őt is először az előmelegített toldóra próbálom meg. Erre különösebb nehézség nélkül hajlandó volt rámenni. Ő itt tehát a sérült vésztartalék. Ezt közben úgy látom, hogy itt kihűlve is valamennyire hajlandó mozgolódni ezen a rúdon. Nem mondom, hogy nagyon könnyen és kényelmesen, de azért ez sem reménytelen. Valószínűleg ezt muszáj lesz majd legalábbis ezeket a felső csatlakozókat tényleg akkor is frissen hevíteni, amikor a végleges helyükre fölkerülnek a már a szárnyalagútba befűzött rúdra. Ezek most minden esetre itt rajta vannak a megfelelő méretű rúddarabon, úgyhogy hagyom őket újra hűlni, és akkor még egy utolsó kísérlet az FSD hardtoppal. Ami viszont marad kőkemény és merev. Megnézem, hogy mi van még ilyen végzáró kupakból. Vannak még itt ilyen nokok, ez tök ugyanolyan. Ez egy HQ szárnyvég. Itt van egy olyan darabom, amit rá tudok húzni erre az elemre, erre a rézrúdra. Nem megy könnyen bele, úgyhogy nem tolom egyelőre tövig bele, mert aztán esetleg nem tudom leszedni. És van egy olyan, egy Excel szárnyvég, vagy Excel nokos végzáró kupak, ami nagyon is könnyen lötyög rajta. Ezt akkor átgondolom majd még, hogy mi lesz a legjobb megoldás. Használom ezt a fajta furatos nokot, amin máshogyan tudom csak átfűzni a szegélyzsinórt, amit még nem igazán tudok, hogy hogyan is fogom megcsinálni a szegélyzsinórnak az idevaló beakasztását. Használom a terv szerinti FSD-t, és akkor vagy talán egyszerűbb lesz nem a rézrudat lecsiszolni, hanem az FSD-noknak a belsejét kitágítani egy kicsit. Ehhez persze igazán jó lenne egy satú, de azért satú nélkül is szerintem Dremelre helyezett vékony forgácsoló fejjel azzal meg lehet majd csinálni. Tehát akkor ezeket egyelőre így félre rakom. Eldobom a elrontott Tiny Apa csatlakozót, és akkor a tágítások azok mostanra megvannak, bár lehet, hogy meg kell majd ismételni némelyik darabnak a hőkezelését, mielőtt a végleges helyére kerül. A mai epizódban jó sokat vacakoltam, különösebb kézzelfogható eredmény nélkül. Konkrét tanulságnak azt lehetne levonni belőle, hogy a középkereszti csatlakozó idomnak eredetileg a vékonyabbik lyukába akartam a toldóelemet bedugni, mondván, hogy az is vékonyabb, és a vastagabbik lyukába pedig a gerincet. Így azonban mind a két lyuknak tágításra lett volna szüksége, úgyhogy jobb az, ahogy végül az előbb bemutatott módon csináltam, hogy a vastagabbik lyukba tettem a toldóelemet, ami abba tágítás nélkül belefért, és a vékonyabbik lyukat tágítottam ki, hogy elég nagy legyen ahhoz, hogy beleférjen a gerinc. A következő alkalommal még többet fogok vacakolni, ezúttal azzal, hogy a most előkészített vázelemeket összeragasszam, összeillesszem, és
tovább haladjak afelé, hogy végre össze lehessen rakni a sárkányt. Addig is ne felejtsétek el lájkolni, feliratkozni, megosztani, stb.